Miért van? Felvétel. Jaj, Miki, olvasd! Miki, olvasod! Olvasod! Nem! Na, de csönd! Olvasd! Sziasztok! Nyomj hang! Halljuk! Nem tudom. Ne sírjam, mert én is sírok. Nem, már sírok mindenki! Én is sírok, pedig megígértem! El is olvastam! Na, tényleg már, csak Buksi olvasd! Na, aki még nem ismerne, Dominik vagyok, sajnos beszélni még nem tudom. Jaj! Ezért most anya segítségével szeretném veletek megosztani pár gondolatomat. Igaz, hogy az az én szülinapom, és mindenki engem ünnepel, de ne feledkezzünk meg valamiről. Van itt valaki, aki pontosan egy évvel ezelőtt Jaj, élet! Nem hiszem el! ezen a napon derekosan megfűzött azért, hogy ma itt együtt ünnepelhessünk. Ő az én édesanyám, akinek ezúton szeretném megköszönni a kedves szavakat, a puha öleléseket, az őszinte mosolyokat, és a szűnni nem akaró türelmet, amit azóta is kapok tőle. Szeretlek, anya. És apa is nagyon szeret nekem. Ő is egy titkot, amiről te még nem tudsz. Ő kitervelte az én... Mi? Ő kitervelte, én pedig segítek neki megvalósítani azt. Van nálam valami, ami most meg kell keresned, anya, és ha megvan, csak akkor olvasd tovább a leveles. Köszi a levelet, és keresd meg, rajtuk van. Gyerünk, menekülés szólva! Addig nem olvastatok tovább, rajtuk van. Vagy apukám, vagy... Biztos, hogy a Domin van. Életem, te vagyok! Szedjen róla a pelenk. Szégi nem tudja, mi lesz. Hát ez így könnyű. Az, hogy akkor egy is. Sajt meg, ezt nem hiszem el! Keresd meg. Hagyjatok már, ne nyúljál! Reni, Domi! Reni, hívjuk Csáktorit! Nincs rajta. Följebb van, akkor már segítek, jó? Langyos, meleg. Csak egy éves nem lehet. Ne vedd le, olvasd tovább, hogy Nem látjuk! A papa van utána fénykép, ott fényképezés. Meg is találtam. Én se láttam. Mi az? Tehát hova állás? Eljegyez meg a gyerekem a szép napot. Jézusom! Apa! Na, ha most boldog vagy és mosolyogsz, akkor elfogadod azt a gyűrűt, amivel szeretnénk meg még szorosabbra fűzni a hármunk közti köteléken. Köszönöm, hogy végighallgattátok, szeretünk, anya, és mindenkinek puszi, Dominik. Jaj! Nem tudom. Jaj, segély! Engedjetek már ki! Azt, hogy kitavassak be mindenki. Hát most megleptél, mert erre nem számítottam.